Tönkretettem magam az amerikaiért. Ez az ember bolond. De nagyon bátor. Teljesen felelőtlen. Viszont nagy lelkű. Semmi mással nem törődik, csak azzal, hogy elrejtse az érzelmeit. De ha megérinted a szívét, nincs olyan, amit meg ne tenne, érted? De ő nem hisz semmiben. És mégis azt cselekszi, ami helyes. Ő egy nem törődő, figyelmetlen, fegyelmezetlen bolond. Igen. Ennek ellenére én is nagyon szeretem. Nehéz őt nem szeretni. Ezek a fantasztikus amerikaiak. Milyen erősek, és mennyire nem tudják, hogy mihez kezdjenek vele. Mit csináljak most? Segítened kell neki megmenteni az aranyfiút. És kövesd a szíved. Köszönöm, Gomba. Nincs mit, leányom. És ha hozzá akarnál menni feleségül, áldásom rátok. Köszönöm, atyám.